Ma egy nagyon komoly témát érintünk, ami azt hiszem, hogy talán minden generációban megtalálható, és akár minden problémának lehet az egyik forrása, a transzgenerációs hatások. Tudtam a családomnak a holokauszttal kapcsolatos múltjáról, tehát hogy a nagypapám német zsidó volt, és gyakorlatilag az egész családját kiirtották Auschwitzból. Nagypapám és nagymamám között egy... Hát ők nem éltek együtt, már egész fiatal volt édesanyám, és már ő hordozta ezeket a sebeket, amikor ő volt fiatal, és ő kereste a párját. A kislányom óvodás volt, pogácsa volt az uzsonna, mondták neki, hogy nem kéne megenni, hogyha nem ízlik neki, és hogy tele volt a kis szája, és mondta, hogy de, jó lesz, jó lesz. Megjeleníteni az ő történetüket, ez fontos a családállításban, de csak addig a pillanatig, amíg én a mai élő felszabadulok a saját sorsomra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Ez az Egy Ritmusban podcast, a Palikék Világa csatornán. Én Ábel Anita vagyok, és megszokhattátok, hogy női vendégeim különböző generációból vannak jelen. És hát ma egy nagyon komoly témát érintünk, ami azt hiszem, hogy talán minden generációban megtalálható, és akár minden problémának lehet az egyik forrása, a transzgenerációs hatások. Igyekeztem úgy vendégeket hívni ma, hogy mindenkinek van saját tapasztalata, sőt, milyen társként akár együtt élni valakivel, aki bizony hozott egy jó nagy puttonyt még a sajátja mellé is. Engedjétek meg, hogy először a 20-as generációval kezdjem, Hunyadi Donatella operaénekesnő, aki a 20-asokat képviseli, Kiszel Tünde kislánya. Kislány, hát nagylány, de hát tudod, egy anyának mindig a kislánya maradsz még. Igen, 60 évesen is. Meg minden. A 40-es korosztályt Járai Kira képviseli, szinkronrendező, Járai Máté felesége, és aztán majd elmondjuk, hogy még milyen ősök vannak, és milyen rokonság van melletted. És szakértő vendégem pedig az idősebb generáció, dr. Agócs Gabriella pszichiáter, a családállítás elismert szakértője. Köszönöm, hogy itt vagytok velem. És ez egy nagyon érzékeny téma, és engedjetek meg egy személyes történetet, amikor én ugye egy kicsit elkezdtem ezzel az egésszel foglalkozni ilyen nagyon amatőr szinten. A kislányom óvodás volt, és be kellett mennem szülői értekezletre. Óvodában is van ilyen. És hát mondták, hogy tényleg Lucával minden rendben, nagyon, nagyon szabálykövető, nagyon szótfogadó, és hát olyannyira szófogadó, hogy pogácsa volt az uzsonna, és hát megmondják őszintén, hogy nem volt valami finom, de hogy az én lányom így a szájába tömte az egészet, és mondták neki, hogy nem kéne megenni, hogyha nem ízlik neki, és hogy tele volt a kis szája, és mondta, hogy de jó lesz, és megette az egészet, és ezt akkor még nem tudta az óvónő, hogy ez rá milyen hatással van, de hogy rögtön az jutott az eszembe, hogy miért nem köpte ki, ha nem ízlik neki. És utána arra gondoltam, hogy mit láthat ez a gyerek otthon. Látja az anyját, akinek egy megfelelési kényszere van, vagy amiben élt egészen pici korától, látja azt, hogy ha feladat van, akkor azt végre kell hajtani, ha akarom, ha nem, hogy van azért úgy, amikor nehéz elindulni, amikor nehéz a munkádba 100%-osan helytállni, és bár lehet, hogy más szülő elment volna emellett a pogácsa evés mellett, de én pontosan tudtam, vagy éreztem azt, hogy ez nálam miből fakad, hogy ő bizony azt a pogácsát, ha rossz is volt, mint a bűn, és egy fűrészpor volt, ő akkor is azt megette, mert neki azt mondták, hogy ezt meg kell enni. És egy kicsit így elkezdtem magamban nézni, őszinte leszek, hogy én anyaként milyen mintát mutatok a gyereknek, vagy belőlem ez az egész honnan jött úgy, hogy azért az én szüleim nem voltak egy túlzottan szabálykövetőek olyan szinte, hogy velem szemben. Tehát nem volt az, hogy nekem minden évben az iskolában a jutalomkönyvet el kell hoznom, és legyek kitűnő tanuló, de mégis az az élet, amit én választottam, vagy az a hivatás, ez megkövetel egyfajta fegyelmet, és én akarva akaratlanul elkezdtem ezt valahogy a gyerekemre örökíteni, és ebből a pogácsa evésből rájöttem, hogy itt lesznek problémák,
hogyha én itt nem húzok egy határvonalat, vagy próbálom neki elmondani, hogy de lehet nemet mondani, és lehet azzal ellen menni, amit te tőlem látsz. Nekem ez volt az első találkozásom azzal, úgy, hogy nyilván azért tudom, hogy miket hoztam meg, mit kell megoldanom ebben az életben saját magammal, de hogy én mit adok át a saját gyerekemnek. De Gabriella, egy kicsit így rakjuk ezt rendben, hogy ez már egy transzgenerációs hatás az én lányomra, vagy egyáltalán mit nevezünk transzgenerációs hatásnak? Nagyon nehéz így mondani egy jelenségre, hogy ez igen vagy nem. Tehát van egy jelenség, és akkor bevisszük a laborba, bevisszük a csoportba, és megvizsgáljuk. És lehet, hogy ez az ő saját sztoriához tartozik, lehet, hogy a tiédhez, lehet, hogy még tovább megy visszafelé, lehet, hogy találunk egy őst, aki éhezett egy lágerben valahol, és ennek az ereje ott van akkor is, ha például esetleg rajtad nem jött ki. Tehát utána, amikor van egy jelenség, akkor azzal kezdünk dolgozni, és ezért nincsenek ilyen, nem tudom, automatikus válaszok egy-egy jelenségre, mert ezek mindig az agyból jönnének, és maga a családrendszer vizsgálata az inkább egy tapasztalati művelet, és azon keresztül tudjuk meg a pontos választ. Igen is lehet, nem is lehet ez a jelenség. Minden ilyen, hát nem tudom, ez hogy nevezi a szaknyelv, frusztráció, vagy akár kétség, vagy szorongás, ez valamiből fakad? Nem lehet, hogy egyszerűen ilyen típusú az ember? Én magam úgy képzelem, hogy az élet alapvetése egy ilyen áramló derű. És amikor ettől eltérünk, ott mindig van valami, ami tőle ez eltér. Uh-huh. Tehát, hogyha megkeressük magunkba, hogy ez nem a vihogás, nem a duhajóket, hanem egy ilyen áramló derű, ahogy nézzük a világot, a létezést, hogy növekednek a fák, növekszik az élet, pusztul az élet, és ebben vannak ezek az erők, amikkel ugye együtt megyünk, és harmonikus. Na most, amikor ettől eltérünk, és visszatérően újra és újra tapasztaljuk azt a mintát, akkor érdemes megnézni, hogy mi történt itt. Történhetett személyes életesemény, az első 6 évnek kitüntetett jelentősége van, hiszen ami ott ér bennünket, azt úgy elmentjük, hogy ja, szóval ilyen a világ. Uh-huh. És akkor hogy ott van elment a csücső bennünk az a valami, és akkor megkocogtatja egy életesemény, és kinyílik bennünk, és elkezdünk úgy viselkedni, ahogyan az a program bennünk elmentődött valaha. Ugye ezért beszélgettük itt kint, hogy nagyon sokszor azt hiszem, hogy majd én nem olyan leszek, mint az anyám, mert ugye lázadó kamasz vagyok, aztán kinyílik az anyaság bennem, és akkor véletlenül pont olyan leszek, mint az anyám, és így hallom a mondatot, hogy kijön a szájomból, és Isten, ezt mondta ez az anyám igaz? Is, és én nem akartam volna ezt. Tehát akkor nyílnak ki bennünk a minták, amikor az életkorunkban a mintázatokba odaértünk, és akkor lepődünk meg, hogy mi minden van elmentve bennünk. Na de ez az első 6 év, a születési program, és aztán utána jön az ősök sorsával való kapcsolódás, tehát hogy sok minden honnan összeszedhettük a tüskét a körmünk alá, de egy biztos, hogy addig, amíg azt onnan ki nem szedtük célzottan azt a történést, azzal nem találkoztunk, addig nem fogunk tudni tőle megszabadulni. Tehát a tudatosodás révén tudjuk megváltoztatni az élménymódunkat, az észlelési módunkat, a reakcióinkat, és tulajdonképpen a mozgásunkat visszatérni, visszakapcsolódni ez az alap elemi derűhöz. Örömhöz, igen. Ezt a kicsit azért ezt elfelejtettük. Most, ahogy így beszéltél erről, hogy derű, hogy visszapörgettem, hogy igen, aha, jó, akkor még van még dolgom, a következő 40-et erre áldozom. Nektek, ha visszagondoltok, milyen akár ilyen családi esemény, vagy egy olyan meghatározó pillanat, amikor azt éreztétek, hogy igen, ezzel dolgotok van? Igen, nagyon furcsa, mert én most már ugye 2 évet tanulom is a mentálhigiénész szakon ezt, és mindig is nagyon izgatott a pszichológia, hogy mit miért csinálunk, hogy az önfejlesztés, az önismeret, és az most nagyon-nagyon durva felismerés volt gyakorlatilag tavasszal, hogy én mindig úgy gondoltam, tehát én tudtam a családomnak a holokauszttal kapcsolatos múltjáról, tehát hogy a nagypapám német zsidó volt, és gyakorlatilag az egész családját kiirtották Auschwitzba, ő volt az egyetlen, aki idézőjelben csak munkatáborba ment, mert hogy árja párja volt, a nagymama nem volt zsidó, és akkor ezért ő munkatáborba volt.
És de mindig nagyon-nagyon távolinak tűntek ezek a történetek. Tehát azt tudtam, hogy ha erről olvasok, vagy erről nézek egy filmet, akkor az extrán megérint, és mégsem kerestem, kutattam, és nagyon nem is kérdezgettem anyát erről, vagy senkit a családba, mert úgy gondoltam, hogy hát ez a nagypapával történt, a nagypapát én nem is ismertem, és annak ellenére mondom, hogy ennyi ideje ezzel foglalkozom, tanulok. Ez mindig, lehet, hogy ez egy védekező mechanizmus is volt talán, nem tudom, de hogy most jutottam el oda egy pszichodrámán, hogy egyszer csak kiderült, hogy Atya Úristen. És hát túl vagyok már rengeteg terápián, és ahol ugye anyukámmal való kapcsolatomat boncolgattuk nagyon sokat, a nagypapa ugye anya apukája volt, és hát ezzel nekem nagyon-nagyon durván dolgom van, és most egyébként el szeretnék menni családállításra, mert nekem az még kimaradt, és abszolút mostanában kerestem, és egyszer csak most jött ez a műsor, és hogy te itt vagy, és ez is ilyen, egyébként ilyen sorszerűnek tűnik, mert hogy nekem most ezen az úton nagyon-nagyon érzem, hogy végig kell mennem. Mit éreztél a saját életedben? Tehát tudom, hogy még nem tartasz ennek a feldolgozásánál, vagy az, hogy dolgod van, de milyen hatása volt a mostani életedre, vagy élethelyzetekben ez, hogy a nagypapádat elhurcolták? Elképesztően szorongó ember vagyok, és nagyon sokszor, persze a szorongásnak nagyon sokszor ugye az ember nem tudja, és nem ismeri a tárgyát, hogy most igazából most mitől szorongok, de meg ugye, hogy bizonyos életesemények, amit te is mondtál, hogy újra és újra gyakorlatilag, hogyha ránézel, akkor ugyanazok ismétlődnek teljesen más szituációban is látszólag, aminek nincsen egyáltalán kapcsolata egymással, és mégis úgy éreztem, hogy azért fejlődtem, meg az utóbbi 2 évben egyébként nagyon sokat fejlődtem, és nagyon sokat változtam, de mégis ennek ellenére mindig ugyanabban a körforgásban vagyok, még úgy érzem, amikor már azt gondoltam, hogy picit sikerült kilépni belőle, és már egyszer nem tudtam, hogy hova és merre induljak tovább, és most ez tulajdonképpen megadta a választ, ez a pszichodrámán történtek, hogy nekem ebbe az irányba kell tovább mennem. A te szorongásaid akkor valószínűleg ebből fakadnak 90%-ban. Igen, én azt gondolom, és hogyha most így végignézem a testvéreimet, az anyukámat, akkor azt gondolom, hogy rengeteg, tehát hogy lehet, hogy mindannyiunk. Hogy ez ennyire kihatása. Igen, mert ők például egyáltalán nem foglalkoznak sem ezzel, sem semmilyen terápiával. Erről is majd nyilván fogunk beszélni, hogy melyik generáció egyébként hogy áll ehhez. Ugye tudjuk, hogy a szüleink azok nem igen jártak pszichológushoz, és nincsenek is. Legalábbis az én anyukám nincs túl jó véleménye. Az enyém sem. De hogyha szabad hozzáfűznöm, hogy azért jelentősége van annak, hogy egy adott traumához képest milyen messze vagyunk. Tehát, hogy ha túl közel van a trauma, velem történt, vagy a első generáció, akár második, annyira erős fájdalom jöhet onnan, amit nem bírok el, és ilyenkor a túlélés mellett dönt az egyén. És majd harmadik, negyedik generációnál lesz meg az a távolság, ahol már a reflexió ki tud alakulni, ahol a fájdalom már elviselhető mértékű, tehát ez egy jogos önvédelem is amúgy. Egyébként, hogyha az én esetemet nézem, vagy hogyha anyám, ez teljesen egyértelmű. Tehát, hogy neki mindig az volt szerintem a túlélési módja, hogy ezeket teljes mértékben elnyomta magában. Tehát, hogy és ezzel nem is foglalkozott. És ez lehet előbbre való azért, mint a úgymond pszichológizálás, vagy a jól lét, vagy az érzelmek. Tehát néha lecsatoljuk az érzelmeket magunkról, és megyünk az élettel előre. És ez nagyon fontos, mert így éltek túl az őseink, hogy most mit leesünk, ez volt az ára. Az a rossz, amikor megítéljük őket, és azt mondjuk, hogy Istenem, hát miért nem foglalkozott, mert ezért. Ezért, mert inkább a túlélés volt erősebb. De az is egy idő, tehát hogy nagyon nehéz egyébként odáig eljutni ugye a szüleinkkel kapcsolatban, hogy túljussunk a sérelmeinken, és megértjük, hogy mit miért csináltak, és elfogadjuk, tehát hogy nekünk kell máshogy viszonyulni. És hozzájuk. Itt most hadd vonjam be Donatellát is egy kicsit, hogy azért te kaptál rendesen szerintem, amikor akár így gyerek volt. Ugye édesanyád megítélése
ebben az országban, és bocsáss meg, ha őszinte vagyok, nagyon kettős. Tehát vagy nagyon szeretik, vagy nagyon máshogy látják őt, mint ahogy mondjuk te látod. Nyilván ebben, vagy amilyen. Vagy amilyen, igen, mert mindenkinek azért van egy civil oldala, tehát azért ezt tudjuk igen. Jól, és nyilván anyaként meg egy teljesen más, és tudom, hogy nagyon szoros a kapcsolatotok, és nagyon odaadó anyuka volt, főleg úgy, hogy ő ugye azért egyedül nevelt föl téged. Így van. De beleszületni ebbe a helyzetbe, úgyhogy gyakorlatilag az egész, a fogadtatásodtól kezdve mostanáig, ez ott van rajtad ez a dolog. Te mit látsz most 20 évesen, 20 évesen ebből? Hogyan tudsz ezzel szembe menni? Hogyan tudod magad megvédeni? Mert nyilván, amikor kicsi voltál, próbáltak a szülők vagy anyukád, de azért tudjuk, hogy ez nem mindig sikerül. Én úgy érzem, hogy mióta én meghoztam saját magamnak azt a döntést, hogy akkor most én egyedül bevonulok a médiába, és megmutatom magamat, ez egyébként tavaly ilyenkor jött el körülbelül, amikor elvállaltam az első ilyen nagyobb valamennyi műsor, a Dancing with the Stars, akkor nagyon sok interjú volt velem, és akkor hála Istennek nagyon sok pozitívat kaptam az emberektől, mind interjúkban, mind beszélgetésben, mind a tévében. Egyébként, amit Gabriela mondott az előbb, hogy nagyon sokan úgy élik az életüket, hogy minden külső dolgot, amiért őket leporolnak magukra, és mennek előre, és nem törődnek semmivel. Én egyébként így élem a mindennapjaimat, és most 23 éves fejjel egyébként azt érzem, hogy lehet, hogy még nem jutott feldolgozás alá az agyamba minden egyes dolog, amit én kaptam, ahogy fogalmaztál az előbb, kiskoromtól kezdve, viszont egyre jobban kezdem ezeket érezni, és nagyon érdekes, mert én sokkal erősebb embernek gondolom magamat, mint mondjuk amilyen édesanyám volt, sokkal jobban meg tudom magamat védeni, viszont nagyon érdekes, mert úgy kéne történni, hogy ahogy nagyobb leszek, ez egyre erősebb lesz, viszont én azt érzem, hogy egyre jobban megviselnek ezek a dolgok engem, de ezeket én inkább saját magamban kezelem. Én sajnos nem ismertem egyébként egy nagyszülőmet se, viszont nagyon sokszor mondja édesanyám, hogy ahogy nagyobb leszek, egyre jobban a nagymamát, tehát az ő édesanyjának a nagyon sok mimikáját, nagyon sok személyiségét véli felfedezni bennem, és ő nagyon erős nő volt egyébként, amiket így mesélt édesanyám, meg keresztanyukám róla, és mondja, hogy nagyon-nagyon sokban hasonlítok rá, talán még jobban hasonlítok rá, mint édesanyámra, és ez tényleg nagyon érdekes dolog. Én egyébként nem érzem, hogy én annyira nagy elszenvedője lettem volna ennek a növekedési folyamatnak. Hála Istennek nagyon-nagyon jó burkot tudott nekem kialakítani édesanyám egész gyerekkoromban, amiben csak mi ketten voltunk. Amikor volt valami külső dolog a médiában, ami esetleg elég negatívra sikeredett sajnos, akkor én ezt megkérdeztem akár már ilyen 6-7 éves fejjel, hogy most mi történt, vagy miért bántanak minket, vagy miért szólnak az utcán. Akkor leültünk, és már egész kiskoromtól kezdve ezt elmagyarázta nekem úgy, mintha egy felnőtt emberrel beszélgetne. És talán ez az, amiért én meg tudtam érteni azt, hogy mit, miért csináltam, amiről te is beszéltél az előbb. Ugye említetted, hogy most kezded érezni ezt a bizonyos hatást. Ez miben nyilvánul meg a mostani jelenlegi életedben? Tehát mi az, aminél érzed, hogy igen, ez lehet, hogy akkor nem foglalkoztam vele, mert gyerek voltam, meg elvitt mindent, de most azért kijönnek ezek a dolgok. Én sohasem magamat sajnálom, vagy sohasem úgy érzem, hogy én támadva vagyok, voltam. Én mindig édesanyámat nem is sajnálom, mert nem sajnálatra méltó egyáltalán, hanem ezt a kialakult helyzetet sajnálom, és hogyha már nem tudom, esetleg korábban születtem volna meg, én biztos, hogy odaálltam volna, és tettem volna valamit, hogy ez ne így legyen, mivel én vagyok az, aki meg tudja mondani, hogy ő mennyire egy frankó ember, és mennyire egy jó édesanyja, és mennyire egy okos és erős nő, amit nem tudott ugye kimutatni a médiában, és nem tudom, én talán tudatosan úgy élem az életemet, hogy ami benne nem volt meg, az bennem meglegyen, és én meg tudjam magamat védeni, és oda tudjak állni, és talán mutatok egy ilyen erőteljes burkot magam körül, ami nem mindig így van egyébként, mert én is nagyon sokszor, nem tudom, összetörök lelkileg, és akkor otthon sírok, de én ezt nem mutatom ki soha, és talán ez az, amiért engem nem igazán tudnak bántani, mert én egyébként nem nagyon kapok, lekopogom bántást. Uh-huh.
Ez is egyfajta védekezési mechanizmus. Igen. Azért, hogyha igen. Így most, amit a azért nagyon Donatella fontos mesél. Dolgot mondott Donatella, ami szerintem egy alapvető dolog, mert Szondi Lipótnál volt erről vizsgálódás, hogy is van a családrendszerből jövő meghatározottságunk. És Szondi Lipót volt az első, aki azt mondta, hogy az utód állásfoglaló énje az, ami szembe tud menni azzal, ahogyan az ősök éltek. Tehát beazonosítom, hogy ő miben van, és én állást foglalok abban a dologban, hogy én hogyan fogom ezután tenni. És ez nem csak hogy védelem, hanem a saját jogosultságomnak a kijelölése, a saját határaimnak a kijelölése, hogy bármi is volt velük, és minden családállítás végén tulajdonképpen ide jutunk ehhez a rituáléhoz, hogy tisztelem a ti sorsotokat, veletek ez történt, nézzetek rám szeretettel, ha én elfogadom az életet, amit tőletek kaptam, és védtétek, és hoztátok olyan áron, amilyen elhoztátok, én azonban erről úgy rendelkezem, úgy döntök, hogy én így és így megyek tovább. És ez a lehetőségünk tulajdonképpen arra, hogy meghaladjuk az őseink sorsát, amíg tagadjuk, vagy amit az előbb mondtál, ez a akkor jóvá tenném, vagy visszamennék az időbe, áttekernék dolgokat, ez a kettő az, amikor belekavarodom. Tehát amikor vagy passzívan követem, vagy jóvá akarom tenni, akkor még az a lentkerekes autó visz engem, azon az autón ülök, azon a beindított energián. De az állásfoglalással és a tisztelettel teremtődik egy olyan határ, amitől nekem jogom lesz a saját életemhez. Ez a tisztelet érdekes módon a Bibliában nagyon sokféle szóval illetik a szeretetet, Eros, Philos, Agapé, meg lelkészek még tudnak többet, de itt a tiszteletet használják. Nem azt mondják, hogy szeresd anyádat és apádat, hogy hosszú életű legyél a Földön, hanem azt mondják, hogy tiszteld. Tiszteld az ő sorsát, ő így döntött, neki ezek a lehetőségei volt, ő erre volt képes akkor, tisztelet, egy nagy határfolyó, és itt jövök most én, és elfogadom azokat a mintázatokat, hiszen például elfogadod azt, hogy oké, akkor a médiát kaptam örökségül, akkor ezzel kezdek valami jót. Úgy, ahogy én szeretném az én értékrendem szerint. Igen, és nagyon érdekes, hogy volt időszak, amikor bennem volt egy kis harag, nagyon érdekes, és most meg már egyáltalán nincs, mert... De anyukád felé? Vagy a világ felé? Talán igen, mindkettő, nem mind tudom, kettő. Igen, mindenki felé ez a dac, és akkor én úgy éreztem, hogy nincs ebből kiút, de ezt is meg tudtuk beszélni, és ez nagyon fontos, hogy én mindig mindent meg tudtam beszélni otthon, és igen, talán ezért is alakult ki bennem ez az érzés, hogy akkor én most odállok, és megmutatom magamat, ez vagyok én, vagy szeressetek, vagy ne szeressetek, engem igazából nem érdekel. Igen, talán ez meg a másik dolog, hogy lehet, hogy a családomban próbálta kényszeresen elérni esetleg édesanyukám, hogy nagyon, hogy szeressék őt, bármi legyen, nem tudom. Engem pedig ez így nem érdekel. De az is érdekes egyébként hallgatva téged, hogy te választhattad volna azt is, hogy teljesen elmész a médiától, és nem tudom én... Nagyon szerettem volna. Pingvineket kutatni valahol, tehát hogy egy teljesen ellentétes más, mert azt mondod, hogy ettől a világtól távol, és mégis beleálltál, és azt választottad, hogy akkor oké, talán egy kicsit az ő... hibáit, vagy amivel nem értettél egyet, ahogy ő a nyilvánosság elé lépted, akartad ezzel javítani, vagy ezen gondolkoztál valaha? Igen, én nagyon sok első interjúm közt 90%-ban arról beszéltem, hogy amúgy ő nem ilyen, nem is magamról. Igen, én ezt nagyon szerettem volna helyrehozni, és nagyon sok ilyet is kaptam visszajelzésképpen, hogy így, hogy megismertek engem, így megváltozott a véleményük róla is, és ez nekem nagyon-nagyon jó érzés, mert nekem az is a küldetésem így az életben valamilyen szinten, hogy őt megvédjem, ezáltal visszaadjam azt, amiket tőle kaptam. Én nagyon szerettem volna sokáig távol maradni a média világától, és a Zeneakadémia, ahol most járok, utolsó mester évemet kezdem meg szeptemberben, ott abban a közegben se feltétlen díjazzák ezt a médiás világot, úgyhogy ennek valami mindig megtalálni az arany középútját. Tényleg szerettem volna belőle kivonulni, Isten bizony, de egyszerűen nem hagyták az emberek, és egyszer egy újságíró mondta nekem, hogy nekem kutya kötelességem, igenis, megmutatni magam, kiállni, mert hogy én születésemtől kezdve ismernek az emberek, tudnak rólam, sőt meg a fogantatástól, ahogy te fogalmaztál, és hogy igenis éljek ezzel, mert ezt kaptam.
nem tudom, ezzel még talán nem teljesen értek én. Jó, hát nevetés címet kérek az újságírótól, mert ez... Nevetést? Nem, igen. Tehát, hogy... Igen. Láttam, hogy a Gabriella is azért egy kicsit így, hogy ez nem feltétlenül igen, kell, hogy hogyha megmenteni az anyut, az annak van egy neve, úgy hívják, hogy parentifikáció, tehát amikor azt akarom, hogy ő... Hogy az anyu, vagy az apu ne legyen olyan, amilyen, hanem majd én a világban, vagy magamban egyszerűen újra rajzolom őt, vagy a képét, vagy a sztoriát, ami szintén ugyanúgy akár média, akár egy belső mélysírás, vagy beszélt, hogy éreztem a lelkembe ezt a fájdalom, most is meg tudok hatódni. Szóval, hogy ezekkel valami dolgunk van, de a jobbátevés valószínűleg nincs közötte, mert a múltba nem tudunk visszamenni, hogy azt megváltoztassuk. Igen. És ez a parentifikáció, amikor mégis megpróbáljuk, mégis azt akarjuk, hogy nekem ott már egy kicsit így borsózott a kezem, amikor így kérdezted ezt, hogy akkor ilyen közegbe felnőni, hogy abban már ott volt-e az, ami már behozta azt az ítélet féleséget, és hogy innen már nem könnyű. Innen ettől a kérdéstől nem könnyű. Én nevelő szülőknél nőttem föl állami gondozásban, és úristen, te állami gondozott voltál. És akkor már érzem, hogy már elvesztettük a kapcsolatot, mert akár az voltam, akár nem voltam, valakivé lettem valamilyen módon, éltem, éreztem, és a kérdéstől belekerülök egy dobozba, és valószínűleg ez is kiváltja benned ezt a harcot, hogy már beletett valami, na akkor ebből a dobozból én ki akarom tenni magam. Hogy, igen, meg úgy kérdeznek, hogy már sajnálnak egy picit, nyilván nem direktem tudatodat, de mindig mondom, hogy engem nem kell egyáltalán, nekem tökéletes persze, gyerekkorom neked, volt, abszolút, csodálatos abszolút. Volt, és nincs ennek traumáim. És ezt mondja a Hellinger, hogy valaki akkor szabadul meg az ősök sorsától, amikor sajnálat nélkül rá tud nézni arra, mi történt vele vagy velük, és elfogadja, hogy az élet ilyen mintákat is tud vetni, és én így kaptam, és most az enyém is megyek vele előre. Igen, de ez egy nehéz puttony, és én ezt magamról tudom, mert hiszen ugye gyerekkorom óta ott vagyok a tévében, és ha van az országnak nagy közös gyereke, most már lassan nagy közös öregasszonya az én vagyok, tehát hogy én ezt pontosan, és érzem, és én is átérzem ezt, hogy amikor ilyen szinten egy ekkora nyilvánosság, és ilyen figyelem megy egy éppen, hogy az identitását kereső lányra, vagy fiúra, mindegy, egy gyerekre, akkor az milyen nyomás tud lenni. És egy kicsit hadd kapcsolódjak vissza, amit a Kira mondott, hogy ez egy nagyon fontos mondat volt, hogy nagyon nehéz oda eljutni, hogy az ember ne forduljon haraggal, vagy ne legyen benne düh, hogy de akkor miért, mert most én szívom meg ennek a levét, hogy akkor miért nem csinált tátok ezt másképp, hogy ez is mekkora meló és önfejlesztés, hogy én, amit te is mondasz, hogy úgy tudjak tekinteni arra a történetre, vagy arra a mozira, ami nem az én mozim, de akarva akaratlanul szereplő évé válok, hogy bennem ne legyen harag. És itt most az jutott az eszembe, hogy túl azon, amit most elmeséltél, Kira, neked azért a nagynénéd egy ünnepelten ismert színésznő volt, Süccila, aki azért tragikusan véget vetett az életének. Ezt te vizsgáltad valaha, vagy úgy érzed, hogy ez is pontosan abból a transzgenerációs traumából fakad, amit most te próbálsz majd feldolgozni? Hát igen, mostanában egyébként igen, ezen is gondolkoztam, nyilván ugye anya és a testvérei igen. viszonylatában, és azt gondolom, hogy igen, tehát hogy ő is egy csomó minden. Jó az, hogy most, tehát hogy a Iláról annyira nem akarok beszélni. Persze, sem különösen, hogy anya nem csak a pszichiátereket és a pszichológusokat nagyon nem szereti, hanem a médiát és a bulvár sajtót sem. És nyilván én, tehát hogy az Iláról igyekszem nem beszélni, de azt gondolom, hogy igen. Abszolút. Nem, én nem is akarok ebbe vájkálni, vagy az ő körülményeiről, de
ez akár megtörténhet bármilyen családban, tehát hogy most az, hogy ő ismert volt, de nyilván hát az okok, igen, vagy... Tehát, hogy én azt gondolom, hogy mindegyik testvérnek, tehát hogy én, hogy nézem meg, hát, tehát van egy megküzdési stratégia, például az ugye, hogy teljesen eltemeti magában, és talán egy picit azt tapasztalom, hogy narcisztikus személyiség jegyekkel rendelkező személy lesz, aki így tudja így becsomagolni ezt az egészet, és hogy nem engedi kitörni a fájdalmakat, és szerintem, hogyha nem ez, akkor nagyon sokszor valamiféle szenvedélybetegségbe torkollik ezek a fel nem dolgozott traumák. Hát még fogunk beszélgetni a De egyébként a Donatellához akartam még kapcsolódni abból a szempontból, hogy ez is ugye egy megküzdési stratégia, hogy akkor az ember sokkal erősebbnek mutatja magát, mint amilyen, és én aztán mindenkinek visszaszólok, mindenkinek megmondom, magamra ismerek, mert hogy én mindig igen, ilyen voltam, meg ilyen vagyok, meg igen, de nekem meg pont az volt, tehát hogy azt éreztem, hogy lehet, hogy egy ideig az ember úgy érzi, vagy legalábbis én úgy éreztem, hogy ezzel megvédem magam, és nekem ettől könnyebb, de utána kiderült, hogy pont ettől nehezebb, mert mindenki azt hiszi, hogy én egy nagyon erős valaki vagyok, egy hideg ékkirálynő, akiről minden lepattan, tehát lehet bántani nyugodtan, akár erősen is, uh-huh. és nem csak az, hogy lehet bántani, hanem hogy valahogy le kell győzni. Tehát, hogy nagyon sokszor az emberekbe pont az el... Tehát, hogy én ugye a... extra érzékenységemet próbálom védeni azzal, hogy nyilván nem tudatosan, de ezt mutatom magamról, és közben pont az ellenkezőjét érem el, és belül meg zokogok, de hát én nem mutatom, és hát nekem. Tehát, hogy ez kellett nekem, meg kell folyamatosan lefejtenem magamról, hogy kimutassam azt, hogy én egy baromi érzékeny valaki vagyok, és hogy igenis, vagy beszéljek arról, vagy szóljak, hogy igenis, most ez rohadtul megbántott, amit mondtál. Persze. De remélem nem így van. Mert akkor rögtön én is a másik szorongó magamra veszem, és én holnap reggel is azon gondolkozom, hogy Jézus, amit mondtam a királynak. Olyan sok fontos mondat hangzott el, és nekem az a tapasztalatom, vagy akár a saját életemben, vagy a környezetemben is, hogy nem jó, ha titkok vannak. Tehát, hogy én mindig arra törekszem, akár a saját lányommal kapcsolatban is, hogy őszintén beszéljünk, akár amit édesanyáddal kapcsolatban is mondtál, hogy ne legyenek titkok. Tehát, ha volt valami, amit azt látom, hogy az ő életére kihatással van, azt ne titkoljuk el, vagy amit én úgy gondolom, hogy én nem akarom, hogy ő majd később ezzel szembesüljön, hanem mert nekem sem jó, kvázi most idézőjelesen mondom, hazugságban felnőni, és nem akarom, hogy ő is ezt vigye tovább, és egy hazugságban nőjön. De mégis azért, ha most megnézem ilyen nagy górcső alá véve a társadalmat, nagyon kevés olyan család van, ahol a titkokról őszintén beszélnek az emberek, vagy őszintén elmondják azt, hogy igen, a mi családunkban ez és ez történt, mindenki ennek érzi a hatását. Miért mindig tabu téma ez? Miért nem akarunk ezzel dolgozni, mert én hiszem azt, hogy akkor sokkal könnyebb lenne az élet, hogyha ezeket nyíltan és őszintén megbeszélnénk egymás között. Hát kivel nem, nem? Hogyha a családtagjainkkal. Hát vagy könnyebb, vagy nem. Uh-huh. Tehát megtudni egy titkot, az valahol bele is von, és annak a súlyába részt venni, az nem biztos, hogy olyan túl könnyű lesz utána. Mondjuk kiderül nagyapáról, hogy ő háborús bűnös volt, és felkötötték, akkor azért azt megkapni, ahhoz kell egy érettség, kell egy erő, amivel azt valaki elhordozza. És hogy ragaszkodnék az a félmondathoz, amit mondtál, hogy ami az ő sorsát érinti. Mert a másik szempontból pedig joga van az ősöknek a saját sorsukról rendelkezni, és akár a titkaikat magukkal vinni. Hogy a családállítás például nem azzal foglalkozik, hogy a titkokat előbányásszuk, vagy a tabukat mindenképpen döntögessük, mert ha egy ős úgy rendelkezett, hogy valamiről ő nem akarja, hogy tudomásunk legyen, oké. Úgy szoktam magamban jelképezni, hogy amikor nagyon rohanunk, és a kabátunk beakad az ajtóba, hogy én csak a kabátomért jöttem, ezt kihúzom, aztán ti azt csináltok azzal, amit akartok, mert a múltnak joga van elmúlni,
De ami a származásommal kapcsolatos, illetve hogyha valakinek a sorsa nem ismert, kirekesztett és nagyon keresi a család, akkor őket nagyon fontos megkeresni a családállításban, vagy akik között elszámolási probléma van, azokat egymással szembeállítani és megjeleníteni az ő történetüket. Ez fontos a családállításban, de csak addig a pillanatig, amíg én a ma élő felszabadulok a saját sorsomra. És a többi titok maradjon. Nincs joga a gyerekeknek tudni például a szülők, akár szexualitásáról, ilyesmiről. Nagyon sokszor, hogyha állításra jön, volt olyan például, hogy jött egy fiú kényszeres tünetekkel, mindenhonnan kicsapták, jött az anyukája, tizenpár évesen lett lányanya, annak az összes ódiumával, meg az ő anyukája is eljött, három generációt volt. És akkor ment az állítás, és kiderült, hogy a nagymama háta mögött van valami dolog, őket, kettőjüket megkértem, hogy kint várjanak, és a nagymama azt mondta, hogy neki nincs is semmi baja, akkor most miért kell neki dolgoznia. De minden eset ott volt egy csomó temetetlen halott, ott elvégeztük a rituálékat, anélkül, hogy az utódok bent lettek volna. Aztán behívtuk a lányt, és ránézett az édesanyjára, és azt mondta, hogy soha nem láttam a szemedet így rám nézni. Tehát, hogy életükben először tudtak találkozni. Igen. Anélkül, hogy azt részletesen elmeséltük volna, hogy ott pontosan mi történt. A lány le tudott ülni az anya lábához, és végre érezni tudta, hogy őt megtartja valaki. És utána behívtuk a fiút, szétnézett, ott letakartuk azokat, akiknek az a dolga volt, megnézte őket, megnézte a nagymamát, megnézte az anyut, és leült az anyu lábához, hátradőlt. Aztán fél év múlva hívott az anyuka, ugye, hogy először azt hitt, hogy beteg a gyerek, mert sorra kapja az ötösöket, sehonnan nem akarják kirúgni, jelenleg már diplomás, emberré vált, családa, minden ez, hogy lejött róla valami, anélkül, hogy tudta volna, és ez szerintem fontos, hogy nem a titkok feltárása fontos, hanem az azoktól való termentesülés, akár olyan áron is, hogy nem firtatom. Hát igen, de oda el kell jutni, hogy én elmenjek egy családállításra is. Vagy hogy egyáltalán, hogy mennyire fontos, hogy szerintem nálunk a legnagyobb probléma a család, hogy egyszerűen nem tanultunk meg az érzelmeinkről beszélni, főleg, tehát hogy egymással, mert én például, mint a párkapcsolatomban nagyon-nagyon minden szempontból egy nagyon érzelmes típus vagyok, nagyon kimutatom az érzelmet. De hát a te férjeddel máshogy nem is. Jó, de előtte is így volt, vagy nem sok volt előtte, de hogy előtte is így volt. Tehát, hogy nem okozott gondot, mert hogy alapvetően ebből a szempontból, tehát, hogy könnyen kimutatom az érzéseim, kivéve a családommal. Tehát, hogy egyszerűen nyilván egy olyan működés van családom belül. Hogy milyen szerencsés vagy, hogy neked már lehet. És hogy nekik pedig nem lehetett. Mert, és akkor úgy nézünk oda a messzességbe, ami történt, hogy néha annyira fáj a lélek belül, hogy azt nem lehet máshogy kibírni. Csak milyen jó lenne, ugye, hogy ez még nem sikerült annyira, hogy így a családon belül ezt így próbáljuk fejleszteni. Néha olykor már felsejlik egy-két remény, vagy a próbálkozás csírája. A személyiség, mert ugye a személyiség megtartó ereje dönti azt el, hogy milyen teherbírása, mit tudok elviselni, és mondjuk családállításra eljön valaki, egyáltalán nem biztos, hogy állítani fogunk, mert lehet, hogy olyan közel van valamilyen traumához, hogy az én erőt kell először fokozni ahhoz, hogy azt a valamit, annak a hatását el lehessen bírni. Egyszer erre is tudok mondani például délszláv háborúból elszármazott család, későbbi fiatal generációja, és hogy mennek a párkapcsolati dolgok, és hogy nem mennek, valami, mindig van itt valami elakadás, és akkor mindig eljutottunk oda, hogy ott a megerőszakolt nők sorsa, a délszláv háborúba, ugye azt hiszem tehát a nagyszülőkkel történt ez a dolog pont akkor így, mint nálad, és hogy többször eljutottunk ide, és valahogy nem történt meg az oldódás, és már szupervíziót kértem, mi van itt, mindig egy ilyen heves szívtopogás, ilyen, mint hogyha most éppen bántalmazná valaki, olyan állapotba került, és akkor szupervízióban beszéltük, hogy végülis van, amikor én nem bírom el, és nem tudok közvetlenül ránézni azokra a nehéz sorsú őseimre, hanem találnom kell valami magasztosabb erőt, akin keresztül kommunikálni tudunk, és amikor ez megtörtént, akkor jött ki az utolsó pont, hogy a megerőszakolt nőket, aztán a traumából hazamenve az édesapjuk megölte. Mert nem fért bele az, hogy ők ilyen traumán mentek át.
nem fért bele, hogy megbestelenítődtek az abba a kultúrába. És ez a lány, aki a nőiességével ugye próbál kapcsolódni, tehát hogy így erre ránézni, ez nagyon kemény dolog. És nem is kell, hogy ránézzen, csak arra az erőre néha elég ránézzünk, ami rendezi ezeket a dolgokat, ilyenné meg olyanná. Hogyha jobbak akarunk lenni ennél a teremtő erőnél, akkor biztos belebukunk. Szoktam mindig mondani, hogy a jégeső nem a mi felelősségünk, hogy mi magunkat a jégesőtől megvédjük, az igen. Ez egy hát elég erőteljes példa volt, és mégis azért, ha már behoztad a párkapcsolatot, ez is szerintem fontos, hogy hogyan állunk a másik nemhez, oda-vissza, hogy egy férfi hogy tud egy nőre tekinteni, ugye nagyon sok mindent hoz magával, akár, és ott aztán tényleg vannak, hogy a dédnagypapa milyen volt a nagypapa, az apuka, egy nő hogyan tud egy férfihoz kapcsolódni, és azért nézek most rád, mert te nyíltan beszélsz erről, hogy neked az édesapáddal milyen a viszonyod, aki ugye egyetlen nem volt jelen, sőt, nem is nagyon vállalt föl az első időkben téged. És nem is akarok erről beszélni, mert erről sokat beszéltél, de most, hogy itt vagy 23 évesen, a te választásaidat, vagy a párkapcsolataidat, amiből nyilván édesanyádként kérdezem, nem volt sok gyermekem, de hogy mennyire befolyásolja az ő személye, vagy az, amit ahogy anyukáddal bánt abban a szituációban. Igen, nyilván ez azért befolyásolja nyilván az én választásomat is olyan szempontból, hogy igen, pont a napokban beszéltem erről a legjobb barátnőmmel, hogy én sajnos, és ezt tényleg nagyon sajnálom, és ennek nem így kéne lenni, és nagyon szeretnék rajta változtatni, én minden férfi nemű negatívan állok ismerkedéskor a másik nemhez általában. Nagyon szkeptikusan, és mindig a rosszat feltételezem egyből, akkor is, hogyha nincs benne rossz is van, hogy ezért nem jött létre esetleg egy kapcsolat, vagy egy ismerkedési folyamat is már akár, mert én olyan dolgokat beleképzeltem a másikba, ami egyébként nem is volt ott abban az emberben, úgyhogy még meg se ismertem őt, és ezt abszolút magamra vállalom, ez az én hibám, és ez... Ez nem hiba. Nem, hát igen. Ezt ne hívjuk hibának. Akartam, igen, folytatni, igen. Igen, nem hiba, hanem igen, ez valószínűleg azért van, mert amit én is láttam, és nagyon érdekes, mert ugye nekem a nagypapám, sajnos őt se ismerhettem, dr. Kiszel János, róla szobor is van, és nagyon elismert orvos professzor volt, ő találta föl legelőször Magyarországon a koraszülött ellátást. Viszont nem szeretnek nagyon róla beszélni édesanyám, meg a keresztanyukám, ugye velük nőttem föl édesanyámnak. Édes testvére dr. Kiszel Csillő pedig fülorgégész főorvos. Na mindegy. És nem nagyon szeretnek róla beszélni, mivel ott is volt nagypapám és nagymamám között egy... Hát ők nem éltek együtt, már egész fiatal volt édesanyám, és már ő hordozta ezeket a sebeket, amikor ő volt fiatal, és ő kereste a párját, és most pedig ez tovább jött rám is. Úgyhogy igen, talán ezt is érzem, hogy édesanyám is, a nagymamám is mesélte, a édesanyám, hogy nagyon sokat sírt abban az időszakban nagymamám, és nyilván ebből én semmit nem tudok, mert tényleg nem ismertem őket, de látom azt, ahogy beszél róla édesanyám, és valahogy nem mondja nekem azt, hogy nagyon legyek óvatos, meg nagyon figyeljek oda, és hát mondja, de nem sugallja ezt felém, viszont én valahogy mégis itt is védekező mechanizmussal állok a férfiak felé, és ez nagyon nehéz. Akkor, igen, igen. Jó, hát még azért fiatal vagy, igen. De és ez nagyon jó egyébként, hogy ezt ilyen hamar felismerted, és igen, tudod, és azt, hogy ezzel dolgod van. Én egy nagyon maszkulin anyával nőttem föl, tehát nekem anyukám nagyon erőteljes személyiség, és én ezt vittem tovább az előző házasságomba, megpróbáltam a mostaniba is, tudattalanul, hát ott már kevesebb sikerrel, mert ő meg ugye egy teljesen más kultúrában jött úriember, ő azért ezt nem nagyon engedte, és nekünk azért az első két évünk, azért ez valóban most hülye szóval élve így a falka vezérségért folytatott harc volt, hogy vajon azt a nadrágot kiviszi, és az én nem létező tökeimet hogy vágja le. Mert ez így történt, mert hogy ugye én annyira ezt a példát láttam, és az, hogy azt is pontosan tudom, hogy anyukámból ez miért fakad, hiszen a legkisebb gyerek
gyerek volt, két erőteljes bátyjal, neki nagyon fontos volt, hogy érvényesíteni tudja saját magát, mindennel szembe ment, cross-motor versenyző lett, tehát minden, amit a fiúk csinálnak, és ő ezzel nem dolgozott a nőiességgel, és nagyon sokáig én sem dolgoztam ezzel, és most a második komoly párkapcsolatomban érzem azt, hogy igen, ezzel nekem dolgom van, mert szeretném megélni, mert igényem lett arra, hogy a nőiességemet megéljem, és ezt is nyilván ugyanúgy, ahogy te is, ezt én is hoztam, hogy azért nagyon, nagyon, nagyon nehéz leválni erről a mintáról. Kira, te egy kicsit most azt mondom, hogy olyan helyzetben vagy, hogy nem elég, hogy te a saját magad kis zsákját is hoztad, 25 éve vagytok a Mátéval? 25 éve, és most lesz a 20. házasság év. Na, hát a 20. tehát, hogy 25 éve együtt élsz egy emberrel, aki hát szintén nem egy könnyű gyerekkorral rendelkezik, azért merem ezt mondani, mert a Máté sokat beszélt erről. Ugye alkoholista szülők gyermeke, ennek minden traumájával hozva. Tehát te sem voltál most, bocsánat, hogy ilyen egyszerűen fogalmazok, de könnyű eset. Nyilván ő is hozott valamit. Társként hogyan tudsz mellette lenni valakinek? Vagy te mit érzel társként az ő transzgenerációs hatásaiból? De szoktok is beszélni, hogy nálunk azért nagyon durván adódott össze, tehát egyikünk, tehát mind a kettőnk családja teljesen más okokból, de hát csak együtt. Hát Gabriella most szerintem kapott hogy tehát, hogy nagyon kemény, szóval mindig így a sztorikkal így egymásra licitáltunk tulajdonképpen, hogy de egyébként a baráti társaságban van, akinél még durvább, tehát mindig ő nyer. Tehát, úgyhogy, de hát azért nálunk nagyon durván adódott össze. Nyilván most ez a gyerekért az se véletlen, hogy azért egyikünk se erőltette, én egyáltalán nem, meg ő se nagyon erőltette. Igen, erről is nyíltan beszéltünk. A gyerek dolgot. Nagyon-nagyon sokat kellett azon dolgoznunk egy idő után, hogy ő például ne rakja rám az ő problémáit. Hogy, mert ugye, hogy amikor valami, tehát ilyen nagyon szimbiotikus kapcsolatban élsz, akkor ugye a problémáidat is átrakod a másikra, de nála ez hatványozottan érvényesült, mivel hogy gyerekkorában általában mindent ráraktak a szülei. Tehát már gyerekként is minden problémát és minden problémával szembesült, és egy csomószor neki kellett felnőttként gondolkodnia, és ez valahogy nyilván így átfordult, hogy a párkapcsolatunkban meg mindent meg akart úgy osztani velem, ami tök jó, hogy megosztunk mindent, de hát egy idő után kiderült, hogy én ezt már nem bírom el, és ez ennek... Tehát, hogy mind a kettőnknek ügyelni kell erre, hogy ne tegyük, de egyébként nekem is, hogy ne tegyem rá az én saját problémáimat. Ugyanakkor az a furcsa, hogy mondtad, hogy ugye ugyanazok a működések esetleg párkapcsolatban, mint a szüleinké. Én szöges ellentétesen választottam párt, mint ahogy anyukám. Tehát, hát én is, ha most apámra gondolok. hogy minden szempontból, és ugyanakkor meg abban a szempontból is, hogy én ugye azt láttam, és egész gyerekkoromban azt hallottam, hogy anyának az anyaság az egyik legcsodálatosabb, legboldog, és ő tényleg szerette ezt a szerepet, hogy ő anya, három gyereket szült, és nekem meg a legnagyobb rémálmom. Tehát persze ezt is lehetne fejtegetni, ugye én tudom, hogy ez miért alakult így, de van, amikor teljesen ellentétesen, teljesen szembe mész azzal. Vagy pedig, hogy a mi családunk ma mindig az volt, hogy ne tudjanak semmit rólunk, hogy ne beszéljünk erről, semmiről ne beszéljünk, én pedig aztán hát just is... Hát ez van, ami van, és én mindenről már pedig úgy gondolom, hogy igenis beszélni kell. Olyan érdekes, hogy most ezt mondtad, hogy ellentétesen választottad pár, mert most ha végigpörgetem, akkor nekem most az utolsó párkapcsolatom az, és remélem az is marad az utolsó, hogy egy teljesen más típusú férfit választottam, vagy ő választott, vagy az ég küldte, nem tudom, mint mondjuk akár az előző házasságomban lévő férfi. Tehát, hogy egy nem irányítható, nem tudok rajta uralkodni. Tehát, hogy abszolút valahogy ez tudat alatt, hogy nekem ezzel dolgom van, vagy nyilván nekem, és aztán az a más kérdés, hogy neki meg mi velem a dolga, vagy hogy ő miért kapott engem.
csak most ez csak egy gondolat volt, hogy erre reflektálják, amit te mondtál, hogy most ez így bennem is elindított mondjuk rengeteg mindent. De a Máté esetében te hogyan tudtál neki segíteni, vagy hogyan tudtatok ezen keresztül menni? Én inkább csak arra vagyok kíváncsi, hogy most teszem azt, mondjuk élsz egy szenvedélybeteg ember. Ugye itt a Máté nem az, hanem neki a szülei, igen, sőt el is utasítja ezt teljesen. De hogy hogyan tudsz társként te ott lenni mellette, és ezt igen, nem magadra venni, de mégis magadra venni egyáltalán, és ezt majd a Gabriellától kérdezem a válaszot, hogy kell-e magunkra venni? Ott ugye arról is már sokszor beszéltünk, amikor mind a kettőnknek ideg összeomlása volt, először ugye Máté omlott össze, és én amikor nem tudtam neki segíteni, akkor én is. Ott az volt egy ilyen fordulópont a kapcsolatunkban, hogy gyakorlatilag nem tudok erre receptet mondani, de hogy egyszerűen a túlélésünkért kellett változtatni ezen a hozzáállásunkon, hogy egyszerűen megéreztük, hogy nem rakhatjuk rá a másikat, tehát hogy muszáj nekünk megküzdenünk a saját múltunkkal, problémáinkkal, mert hogyha rárakjuk a másikra, akkor látjuk, hogy hát összeomlik meg, illetve annyira nagy a szimbiózis ráadásul, hogy, igen. Hogy tehát nem mindenben tud a párod segíteni. Tehát, hogy erre is, tehát hogy ez egy nagyon jó példa volt arra, hogy most hiába próbálom meg rárakni, meg rakom rá, van az a szituáció, amikor már nem tud neked segíteni. És egyszerűen ez azóta is tanuljuk, de így önkéntelenül ettől a traumától ez így megváltozott. És most már például valamikor visszatér ez a működés, de rögtön felismerjük, és egyszerűen nem csináljuk. És ez nagyon jó, hogy ezt mondod, mert én is nemrég tanultam ezt meg, hogy nem kell rárakni a párunkra. Tehát, hogy ő nem azért van mellettünk, hogy a terapeutánk legyen, vagy a pszichológusunk, ő a társunk. És akkor kérdezlek, Gabriella, hogy biztos nagyon sok olyan esettel találkozol, amikor be lesz vonódva, ami lehet, hogy nem is az ő mozia, de nem is az ő traumája, de ott van és jelen van. Ez nem egy jó út szerintem. Hát én nekem az első mondatom, ami az, hogy? Hát arra választjuk sokszor egymást, hogy a traumáinkkal dolgozhassunk. Van egy képem erről, ugye itt a fizika fakultáson, vagy szakon végezve a gimiben, hogy van az entrópia, minden a legnagyobb rendezetlenség felé halad. Ugye bedobok egy kocka cukrot a forró teába, akkor ő szépen feloldódik és elkeveredik. És sosincs fordítva, hogy a kocka cukor kiugrana a forró vízből, és azt mondja, hogy na, akkor most kezdjük előre, most máshogy ugranék bele. És hogy... Olyan, mintha ez az univerzum, ez a tér úgy működne, hogyha valahol nagyon nagy többletpotenciál van, mondjuk nevezzük kockacukornak, én ezt így szorongatom, mert ez én vagyok, hát én vagyok a kockacukor, akkor mindenki újra és újra forró vizet locsol a nyakamba. A legkedvesebb emberek is. Addig, amíg ezzel az energiával valamit nem kezdtem. És hogy mindig ott arra választunk, tehát az a legnagyobb szerelem első látásra, szerelem, akinek az az energiája, mondjuk, hogyha nekem kockacukrom van, nálam van a forró víz, úristen, micsoda szerelem első látásra. Ugye, és ezért van az, hogy vagy színét, vagy fonákját játsszuk a szüleink kapcsolatának eleinte, mert az a trauma még itt van velünk, ami velük is ott volt. Na most a tudatosság az, ami tovább visz bennünket, hogy én a saját kockacukromat egy védett közegben, mondjuk egy családállításon kioldom, és akkor már nem tud a forró vizével jönni, mert egyszerűen nem hívom meg erre. Attól még ő lenne, neki a forró vizével biztos van dolga. Tehát volt ilyen pár, ahol valami vidéki városnak a rabia, aki a kitelepítést levezényelte, és az a csendőrfőnök, aki ott ezt hivatalból csinálta, annak az unokái jöttek össze. És lett belőle egy seveles enélküled kapcsolat, mert valahogy úgy szoktam mindig mutatni, hogy itt vagyok én, itt van a női meg a férfi minőségem, de van valami más, ami összekapcsol bennünket, és ez nem ereszt, de már se a nő, se az ember nem akar már azzal a másikkal lenni, és mégis össze vagyunk drótozva valamivel. Na ez a transzgenerációs kapcsolódás. És hogy amikor ezt kioldottuk, akkor már elkezd tudni a férfinő játszani meg a két ember egymással, és én tangózom is, és a Huszár Tamás a mesterem mondja mindig, hogy figyelj, neked kell a lábadon állni, a te mozdulatod neked kell megcsinálni, a te derekad addig fordul, ameddig én majd észlelem, hogy akkor most ez így sikerült, de nem én fogom megcsinálni helyetted. És
így jut el ahhoz az ember, hogy én a saját lábomon állva, a saját mozdulataimért felelősséget vállalok, és ő is, és akkor elkezdünk tudni arra a csatornára figyelni, amivel leképezzük a táncnak az energiáját, azt az örömet, és akkor megint ott vagyunk, hogy mi az élet alapvetés, amikor megcsináltuk párként ezt a jó csatornát, akkor annyi örömöt tudunk vele letölteni, de ehhez mindenkinek állni kell a saját lábán, meg hát ezt a fajta kötődést meg valahogy ki kéne oldani. Akkor te nem osztod azt a közhelyes dolgot, hogy két fél az egy egész. Tehát mindig van két egész. A zsák a foltját, igen, eleinte. Jó, én egy kicsit ezt átraktam, tehát én úgy gondoltam, hogy mindenki legyen egész, és ha találkoznak, az meg aztán a legszerencsésebb. Ez amikor a transzgenerációson túl vagyunk, a sebeinken túl vagyunk, akkor két egész. Hát az van, hogy rettenetesen sok kérdésem lenne még. Nekem meg ehhez is lett volna hozzáfűzni. Mondja, nem, túlmegyünk. Végig járt az agyam, mert ez az a legnehezebb szerintem sokszor egy párkapcsolatban, hogy ráadásul én egy nagyon makacs ember vagyok, sajnos, hogy beismerni, vagy felismerni azt, hogy sokszor te vagy a hibás. Vagy a rossz, ez nekem nagyon nehéz volt, mert a legelső... Nevezzük kockacukornak. Igen, a kockacukor. Legelső... Hiszem haza, ezt igen. Majd fogom mondani. A legelső párkapcsolatom jutott eszembe. Akkor ez egy művész srác volt, és ugye ez alapból az, hogy két dudás nem fér meg egy sárdában, ez alapból ott volt ez a jelenség, és ráadásul én akkor kezdtem fölismerni nagyon sok dolgot a gyerekkoromból, és mindent rázúdítottam, és egy idő után sose kérdeztem meg mondjuk, hogy velem mi van, mindig csak a saját dolgaimat mondtam, és láttam egy idő után, hogy ez már neki sok, viszont utána meg zavart, hogy miért nem tud benne mégse segíteni. Tőle vártam a segítséget, mert én is nagyon nehezen nyílok meg amúgy a családomnak, így az érzelmeimről tényleg nagyon-nagyon nehezen és nagyon-nagyon ritkán. És igen, ez utána sokáig, ez sajnos így a vége, vagy nem, sajnos, nem tudom, vége lett annak a kapcsolatomnak többek között talán ezért is, és nem régen fedeztem fel azt, hogy egyébként el kell kezdenem magammal foglalkozni, mert én mindenkivel foglalkoztam egész életemben, bocsánat, csak magammal nem. És igen, ez a legnehezebb út, hogy felismerni, hogy mi a te hibád, mi a te gyengeséged, miben kell még fejlődnöd. Hogy mi a férfi helye, mi a nő helye. Na hát ettől még én nagyon messze vagyok, hogy ezt felismerjem, sajnos. Igen. Azt kell, hogy mondom, mi is. Még van idő. Én azért örülök ennek a végszónak, mert azt érzem, hogy egy ritmusban kerültünk, mert azért fantasztikus látni azt, hogy egy 23 éves lány, akinek most az mondom, hogy kvázi nem volt hétköznapi élete, de kinek van hétköznapi élete, ott tart most, hogy dolgozni kell magán, és bizonyos problémákat lát és megismer. És azért én is azt láttam, az én lányom 16 éves, hogy ő jár pszichológushoz, ő foglalkozik magával, mert neki fontos, hogy talán az utánunk jövő generációknak ez már nem egy ilyen tabu dolog, vagy nem egy ördögtől való dolog, hogy én fejlesszem magam, hogy feltárjam magam, sokkal tudatosabb. Mert talán a mi generációnk, és szerintem neked is ez a tapasztalat most jutott el, tehát 40 pluszosan kezdünk el azzal jönni, hogy miért érzem én állandóan azt, ha nem kedvesek hozzám a közétbe, hogy nem kellek. Na ez vajon mitből fakad? Igen, most kijött belőle. Tehát, hogy ez mi, akkor menjünk és kutassuk. És azért is örülök, hogy itt voltatok, mert szerintem lehet, hogy sokakban indítunk el gondolkodást, vagy azt, hogy ezek a szorongások mitől vannak. Én köszönöm, hogy itt voltatok. Az biztos, hogy el fog menni egy családállításra én is. Már régóta tervezem, de most meggyőztél, mert lehet, hogy ez volt az utolsó kis kapocs, ami még hiányzott az én, hogy úgy egészben lássam magam, és egész legyek. Úgyhogy köszönöm szépen, és jó útkeresést, és jó úti társat, vagy hogy szokták mondani, akiket kísérsz ezen az úton? Hát útitárs. Útitárs. Nem lehet ebbe bölcsnek lenni, csak egy szinten nézni ezt a nagy egészet, ami mindannyiunknál bölcsebb, nagyobb,
Így van. Erőt. És találjuk meg újra a derűt, mert szerintem annál fontosabb nincs, és te meg nem sokára jössz hozzánk, mint szakértő. Még hány éved van? Ne. Nincs már éve, most már szakdolgozatot írok. Most már nem az lesz kiírva, hogy Jani Máté felesége, hanem meg lesz a titulusod. Kiszálltudom. Rendező voltam eddig, de... Viccelek, jó, hát én adtam is, hány titulus van kiírva. Köszönöm nektek, köszönjük, és az őszintességet is, és a nyíltságot. Ennyi volt az Egy Ritmusban Podcast első évada a Palikék Világa csatornán. Nagyon szeretném megköszönni azt az elképesztő szeretetet, és azokat a nagyon inspiráló kommenteket, amit egy-egy videó alatt írtatok. Jó volt olvasni, hogy nem csak véleményeztetek, hanem egy-egy téma kapcsán elkezdődött egy párbeszéd köztetek, és ahogy látjátok, azért egyszer-kétszer beleszóltam, jó, ebből nem csinálunk rendszert. Éppen ezért úgy döntöttünk a kollégákkal, és ha ti is akarjátok, és remélem, hogy szeretnétek, hogy folytatjuk. Úgyhogy novemberben érkezik az Egy Ritmusban második évada. Amit ígérni tudok, a hangvétel marad, a humor marad. Igyekszem újra érdekes témákat hozni nektek, érdekes vendégekkel, tartsatok akkor is velünk. És tényleg nagyon köszönöm. Iratkozz föl, nyomd be a csengőt, és azonnal értesítést kapsz új tartalmainkról.